És a közepébe, jó? Jó, elég. Köszönjük. Milyen hangja van a dobnak? Mit mond a dob? Bum. Bum. Üsd bele még egyet? Bum. Az igen. Bum. És hogyha harangoznak a templomba, akkor a harang az mit mond? Csingling, vagy? Csingling. Vagy máshogy hogy mondjuk? Bim, bam, bim, bam. Bim, bam. És a bomba, az mit csinál? Hogyha fel... Mit csinál a bomba? Hát lelő. Felrobban, ne? Robban. Robban, ne add meg közben a dobütőt. Robban a bomba. Nézzétek csak mi van nálam, Beke. Mi ez? Bab. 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 Vegyél egy babot. Nekem már van. Nézzétek meg, hogy ez a dob, ez milyen kerek. A közepébe ütünk, akkor halljuk azt, hogy bum. De hogyha ezt a babot megnézed, ez is b, mint a b betű. Bőbeti. B. Eltűnt nekem. Tessék, adok másikat. B. B. A b betűnek van egy hatalmas titka. Kívülről pont úgy néz ki, hogyha lerajzoljuk, mint egy bab. Mindjárt lerajzolom. De belül van benne valami, ami olyan, mint ennek a dobnak a hangja. Bibi, ez micsoda? Egy Baba? angyalka. Egy angyal, egy baba angyalka? Mondjunk olyan szavakat, ami úgy kezdődik, mint a bab. Bab, baba, báb. Tudjátok, hogy mi a báb? Akkor mondjuk el még egyszer. Tehát van bab, van baba, és van báb. Mi a báb? Ami a pillangónak a külseje. Amiben még a bárja. Igen, jól mondod. Amivel mikor nem születik meg, amivel be van tekerve. Mikor még nem születik meg. Igen, amikor a hernyó, a pici hernyó, egy burkot készít maga mögé, köré. Egy burkot. Melyikötök akar hernyó lenni? Na, mind a ketten gondoltam, akkor két hernyónk lesz egyszerre. Figyelj, na figyelj. Be vagytok bábozódva. Teljesen bebábozódtok, bebújtok a bábba, és itt a bábba csoda történik, és aztán rögtön ki is bújik a két gyönyörű... A pillangó sem biztos, hogy szeretne először kibújni, de aztán mégiscsak kiderül, hogy pillangó lesz belőle. De akkor miért mondtad, hogy pillangót szeret? És utána is így nevet mosolyog, mint amit te nevetsz, mosolyogsz. Na, Tudod? még egyszer. Úgy bebábozódunk, teljesen bebábozódunk. Aztán bent, hókusz-pókusz, csiribú, csiribá, átalakul a pillangóvá. Kibújik a kis pillangó, és visszatakarja, és megint kibújik a kis pillangó. Még egyszer. Látjátok, a bábban varázslás történik. Mi is varázsolunk. Elbújik a kis kukac bújik, és kibújik a pillangó. Kis kukacból pillangó bújik ki. Az is nézzétek csak, figyeljetek, hogy milyen betűt használok. Azt mondom, hogy bebújik, bebújik, kukacból lesz kibújva a pillangó. Na rajzoljuk le azt a B betűt a homokba. Hogy néz ki a B betű? Gyertek! Be kell lerajzoljuk a B betűt. Hallod? Te neved is így kezdődik, meg a Bibi is. Nézzétek csak! Rajzolunk egy olyat, mint egy bab. Egy nagy B betűt. Gömbölyödik. Gömbölyödik. Látjátok milyen kerek? Ezt én tudom. Olyan, mint egy bab. Ezt én ismerem. Van egy babunk? Nézzétek csak! Itt van a zsebemben a bab. De nem csak olyan, mint egy bab, mert ebben a B betűben történik a csoda. Ebben a babban ott van az élet. Ha ezt elültetjük, akkor kibújik belőle egy kis növényke. A babában is ott van az élet, és a bábban is ott van az élet. Akkor csinálj olyat, jó? Csinálj. Jó, itt a bab, és itt a B betű. Nézzétek csak. És hogyha megnézzük, mi van a belsejében,
csinálunk 2 barlangot. Ebbe a barlangba lehet elültetni, ne túld össze, ebbe ültetjük bele a babot. Nézzétek csak, beleültetjük a barlangba a babot, és köré rajzoljuk még egyszer a keretét. Ez a B betű. B betű. Mit szólnátok, ha fölmennénk a barlanghoz, és ti lennétek a 2 kis baba, amit elültetünk? Fölmehetünk a barlanghoz? Igen. Akkor gyerünk! Igen. Gyere! Ne arra, a barlanghoz. De. Ja. Gyere! Ó, ez robbanás veszélyes. Itt a barlang. Ki bújik be először? Beke, te bújsz be? Meg én. Jó, bújjatok be. Most hol vagytok? Benn? A barlangba. Barlang. A bebetűnek benn vagytok a hasában. Mi van oda benn? Bibi, hallgass csak? Hallgass. Rögzít hallom. Hát nem hallom, hanem... Mutatok valamit, jó? Megmutatom, hogy ez a rezgés, azt mi is csinálhatjuk oda bent, hogyha beülünk ide. Nézzétek csak! Beülünk ide a barlangba, belülre. És hallgass csak, Bibi, amit most mondok, figyelj! De azt is mondhatom, hogy itt vagyok benn, a burokban, a barlangban. És itt rezgünk. Ennek a B betűnek a hasába ott van ez a rezgés. Ott van a dobhangja, ott van az ó, és ott van az ámen is. Ugye nem fogjuk eldobni? Gyerekek, milyen állat lakik barlangban? Medve meg a róka. A róka, tényleg. És a medve az mit csinál a barlangban? Mit mond a medve? Brum. Brum. Na akkor melyikőtök szeretne medvévé változni? Hát én. Bemész barlangba brummogni? Én is megyek. Na akkor 2 kis mackó menjen be a barlangba, és kezdjen el brummogni. Csücsüljetek be, teljesen bentre. 2 kölyök mackó van ebbe a barlangba. És a 2 kölyök mackó, hogy mondja? Brum. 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 Bium, brum. Bium. Bium. Brum. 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 Hagyjuk ezt a szép barlangot, köszönjük barlang. Brummog a medve, morrog a mája. Hogy van tovább? Ki mondja meg nekem? Nem tudjuk tovább. Jön a tavasz, megy a tél, barna medve üldögél. Kibújás vagy bebújás, ez a gondom óriás. Barlangból kinézzek-e, fák közt szétfürkészek-e, lesz-e málna odumész, ez a kérdés, de nehéz. Jön a tavasz, megy a tavasz, megy a medve, barna medve, kibújás vagy kibújás vagy bebújás, ez a gondom. Ez a babnak a hüvelye. Ebben a hüvelybe úszhatod, de nézzük meg, hogy mi van benne. Nézzétek csak, ott vannak benne a babok, a pici babok. És ezt meg lehet tenni? Meg lehet enni, meg lehet főzni. Tudom.
De nem csak megfőzni lehet, hanem el lehet ültetni, és ha elültetjük, akkor új növény lesz belőle. Bibi, de ne vidd le a víz alá. Ezt képzeljétek el, úgy is hívják, ezt a kis hajót, hogy bárka. A bárka ugyanolyan, mint a burok. Védi a babot. Nézzétek csak, azt a babot, ami benne van, azt az életet, ami a babban van benne, azt egy burok védi. Ez a burok a bárka. Akkor nézzük meg, mi van a bárkába. Ott vannak a babok benne. Megnézhetem, kivehetem. És képzeljétek el, hogy Megőrizem magamnak. a bab és a baba annyira hasonlít egymásra, hogy a baba is egy burokban van. Anyának a pocakjában a kisbaba, amelyik van, az egy burokban van benne. Méghozzá abban a burokban, abban ugyanúgy ott van a víz, és ott úszkál benne a pici élet. Mert ez a víz, ez védi a bárkával együtt az életet. Beke, hallgass csak! Rátesszük a bárkát a vízre, hallgass! Hallottátok a hangot? Azt mondjuk, hogy csobban. Csobban. A dob dobban. A víz csobban. A tűz lobban. Nézzétek csak, most már begyújt. Ott bent ég a tűz. Gyertek, üljünk le ide. Megmutatom nektek ezt a botot. Ez egy bot. Gyere, ülj az ölembe. Elmondom. Elbizony? Gyertek. Én majd elmondom. Te csak nézzed, nézd meg milyen szép ez a bot. Látjátok? Ez mi ez? Itt van rajta egy... Kígyó. Úgy hívják ezt, hogy spirál, de igen, pontosan úgy néz ki, mint egy kígyó, amelyik végigtekeredik rajta. Ez az életnek a jelképe. Az, amit a barlangban hallottunk, a brummogás, meg amikor azt mondtuk, hogy ámen, ó, ez mind az életnek a hangja. Ez pedig az egyik jelképe. Látod, Bibi, te is? Ezzel a bottal sok mindent lehet csinálni. Mit lehet csinálni vele? Hát, ezzel tudunk például támaszkodni a földön, de mit lehet csinálni? Még egy bottal lehet akár Varázsolni. varázsolni, nagyon jó. A B betűnek van egy olyan szava, amit úgy hívunk, hogy báj, bájolás. De Bibikének honnan varázsolója? Igen, Ott van Debrecenben. neki is van egy varázspálcája. Ez olyan, mint a bűbáj. Bűbályos. Bizony. Viszont ezzel bizony bántani is lehet. Egy bottal lehet bántani. Ha valakit megütünk vele, akkor az neki fáj, igaz? Tehát, hogyha bántunk valakit, akkor bajt csinálunk. Gondoljátok bele, bántás, baj. Hát ez kicsit De olyan... mindig csak anya mondja nekem, hogy szígyeld el magam. Hát olyankor azt mondjuk, hogy szégyeld el magad. Azért, mert kicsit olyankor bűnösök vagyunk. Tudod, bűnösök abban, hogy valaki másnak rossz kedve van. Legalábbis ezt gondolják az emberek. De elárulok egy titkot. Hogyha titeket bánt valaki, akkor megint csak milyen az ember? Akkor tudjátok milyen? Búslakodik az ember, ha valakit bántanak, igaz? Olyankor bánat... Amikor anya azt szokta mondani, hogy szígyeld el magam. Hát igen, azt szoktam mondani. Akkor bánatosak vagyunk, hogyha minket bánt valaki. Meg búsulunk. Búslakodunk. De hogyha ti valamikor szomorúak lennétek, mert úgy érzitek, hogy valaki bánt, akkor tudjátok, mit kell csinálni? Nem. A B betűre kell gondolni. Arra kell gondolni, hogy nekünk van egy burkunk, és csak az a burok az, amit bántanak, valójában, ami bent van bennünk, az maga az élet. Az maga ez a vonal, ez a spirál, ami itt van ezen a boton. Az maga a szeretet. És azt a szeretetet, azt tőlünk soha nem tudják elvenni azok, akik bántanak, az mindig ott van bennünk. Igen.